Sziasztok! Volt a rész videómban, ugye a patch panel elkészült, ott vannak a végei, patch panel már be van rakva alulra, ugye előlapra, másik oldalra a rackbe, és akkor most annyi lenne a teendő, hogy összekábelozzuk. Vannak nekem ilyen rövid patch kábelek is, XLR-ek, hát ez így ilyen 50-60 centi, de azok ide pont elég lesz. Hát kezdjük is a elején. Igen. Első kettőt azt már bekötöttem. Az itt lenne. Ez a processzornak a bemenete, AB csatorna. Itt mögötte befűztem. Hát ez az 1 méter, ez bőven elégséges. Folytatjuk. Szám szerint a 2-es, 3-assal. 1-es, 2-es az kész. A 3-as, az pedig azt mondtuk, hogy sub A csatorna. És úgy volt, hogy ugye itt a 10.000-es, itt a 6.000-es és itt a 2500-as PKN. Hát a sub A csatornája, ezt itt befűzzük, és ide beilleszkedik. Ez így meg is volna. Akkor folytatjuk a 4-es kábellel. Ezt így megírtam őket. Hát nem tudom, látszik, ott van 4-es. 4-es az pedig a sub D csatorna lesz. Az pedig ide. Ugye ezek a PKN kimenetei, mert itt felfűzési lehetőséget is biztosít. Akkor ez lesz talán az 5-ös, igen. 5-ös. Ez pedig top A. Ezt is itt befűzzük. És az meg ide jön top A. Jelen esetben a 6000-esbe. Hát ha már van 10.000-es, akkor használjuk inkább a 6000-est topnak. Még több tartalék lesz. A 2500-as az hát elég, az is bőven, de volt olyan buli, amin már teljesen majdnem klippen ment. Azért ott megkívánta a hangot. De most azért ebben több tartalék lesz. Azt mondja, most jön a 6-os, a stop D. Meg ide jön. Oké. Jön a 7-es. Az ez lesz. 7-esnek azt mondtuk, hogy az a processzornak az 5-ös, 6-os csatornája kimenet. Azt is befűzzük itt, és az ide jön bentre. 5-ös csatorna. Kell nekünk egy 8-as. 8-as.
Ez pedig a 6-os csatorna processzorom. Hát ez lényegében ugyanaz a bejövő jel, és ugyanaz a jel, ami ugye bejön a processzorban, mert itt nincs vágva. Itt sztereó kimenet van. Ugyanazt tovább engedi. Hát ezeket a kábelokat majd összekötegelem. Minden a helyén lesz. Hát, van még ennyi. Ezek is mindjárt felhasználásra kerülnek. Azt mondja, hogy következő 9-es. 9-es az volt az XE2500 bemenete, az A csatorna. Az csak előlapról simán bemenet. Ugye a bemenet az tűs, itt pedig anya része van, itt apa, itt anya. Az meg ide jön az A csatornába, 2500-ason, illetve kell még nekünk a párja, a 10-es. Az pedig jön a B csatornába. Ide. Így. Hát ezzel gyakorlatilag a erősítőknek a része meg is van, egy része. A kimenetek, ugye, ami tovább fűződik a patch panel felé. De majd még be kell kötnünk a átkötő X-eleveket is. Először a patch panelt elrendezzük. Most jön a 11-es, az pedig ez. Az azt hiszem a kompresszor volt, de meg is nézem, hogy minek írtam meg. Igen. Nem. Igen, rosszul is lett, mert először a reloop van, bocsánat. Tehát ezeket kihúzzuk, akkor úgy van, hogy 9-es, 10-es, az ide jön. Az lesz a reloop először, igen. 10-es, az reloop. Channel 1, CH1, Channel 2, CH2, az meg a 10-es ide jön. Éppen hogy elér? Hát azért elér ez, 1 méter, ez bőven ide is. Oké. 10, és akkor most jövünk a 11-essel, az lesz a PKM A csatornája. Igen. Tehát ez. Oké. 12-es, az pedig PKM XE2005V csatorna. Igen. Oké. És akkor elérkeztünk, azt hiszem most már a kompresszor lesz, 13-as. Ugye megnézem még egyszer. Igen, 13-as, az a kompresszor A csatornája, ami szintén itt föl kell fűzni, és ide jön fentre. Tehát, jól látom, az ez. Igen, ez a bemenet. Oké. 14 az ez lesz, kizárásos alapon már csak egy bemenetünk van, a többi az már kimenet. Ez pedig a 2-es csatornája lesz a kompresszornak. Az pedig ez. Oké. És ugye a két kimenete még a 15-16. A fókuszál. Hát igen. 15-ös az ugyanúgy 1-es csatorna kimenet.
az itt van, illetve 16, 10 és 2-es csatorna kimenet. Az pedig ide jön. Oké. Szuper. Ezzel a patch panel az be is van kötve. Most jön nekünk a kis patch kábelek összekötés a procival, illetve az erősítővel. Itt is ugyanúgy fogjuk használni. Ez prociba jön, ez pedig a PK-nekbe. Tehát kezdjük a sub 1-es csatornájával. Ott van bent. Hát ide a Laci meg is írta hátulra, hogy itt ne tévesszük el. Az 1-es csatorna. Sub V. Oldal ide. Oké. 2-es csatorna. Processzor. PK, nem az a B. Előző volt az A. Ez ide jön. Mert ez sub. Ugye. Akkor most jön a 3-as csatornája a processzornak. Top B oldal. A csatorna. Illetve top B csatorna, az a 4-es. Az meg ide. Ezzel össze is lett kötve az összes XLR. Hát a Speakon patch panel az még nem készült el, mert módosításokat szeretnék még, meg az is még rengeteg idő lesz. De hamarosan az is meg lesz, és akkor teljesen összeáll a rack. Itt lesz még nekünk egy olyan dolgunk, ugye, hogy IRC-ket kell bekötni. Itt a processzornak már megvan, viszont igen, a Reloopnak még nincs, kompresszornak nincs, még ezeket be lehet kötni. Hát ez mondjuk egy, nem is tudom, 1-es, de a Reloopnak ez teljesen jó. Az csak 600 watt kétszer, 4 ohmon. Elmuzsikál róla. Csúcsba is. Azt mondja, hogy így. Ott van neki az IRC, oké. Akkor kell még egy IRC, ez meg a kompresszor, az ide jön. Oké. És hát így gyakorlatilag meg is lenne. Nem tudom, ha a patch panelt berakom, vagyis a tápelosztót, akkor oda fogok-e még férni a Reloopnak a speakonjaihoz. Hát, itt mondjak, nem igazán.
elég kicsi ott a hely már. Úgyhogy ez lehet, hogy még nem kerül be, de majd ide fog beépítésre kerülni. Ugye ennek itt vannak hátul a csatlakozó ajzatai, elől vannak a biztosítékok, Pirelli, ahogy már korábbi videóban mutattam. Hát annyi, hogy itt össze lehet csatlakoztatni. Én úgy terveztem, hogy 1-es fázis, 2-es fázis, 3-as fázis, és akkor 1-esre megy mondjuk a 10 000-es, 2-esre 6000-es, 3-asra 2005, és akkor a többi az a Proci meg a Reloop. Tehát mondjuk a Reloopot azt tehetjük ide. Hát ez most a 3-as fázis. 3, 1, 2, 3, igen, ez a 3-as, mert ott csak a 2500-as van, tehát az nincs annyira terhelve. Illetve a kompresszort, a processzort azt bárhova igazából tehetjük. Szerintem ide is. Vagy akár ide. Ez az 1-es fázis is, de az nem használ annyi sok energiát. Mindössze egy 20-25 watt. Még annyi van, hogy de ezt utólag is meg lehet, hogyha bekerült ez a tápelosztó, hogy ide tettem a PKM-eknek a tápkábelját. Hát ezek ilyen jófajta csatlakozók, mind ugye neutrikok. Azt hiszem a 6000-esnek már 2,5-es, 3x2,5-es kábel, 2500-asnak 3x másfeles. Illetve van még a 10 000-esnek is a betápkábelja. Ez is 2,5-es, elég masszív. Csatlakozó itt már nem neutrik, hanem amfenol. Hát ez még egy prémium kategóriát képvisel. Ezek egyszerűen csatlakoztathatók. Így, illetve 2500-as így, ide a 6000-es is, és akkor ez így ennyi. Teljesen masszív. Annyi lett volna ez a gyors videó. Hát nem gyors, mert mennyinél tartunk, 15 perc, nem tudom. Hát ennyi idő lett volna így összekábelozva. A XLR-ek. A többiről is majd fogok csinálni, és akkor meglátjátok, hogy lehet. Itt van hátulról, közelebbről mutatom most. Ott van benne a processzor megírva. Ott van benne a Reloop erősítő, kompresszor, illetve processzor, meg a 3 PKM. Hát a rack az meg előről egyelőre így néz ki. Itt ugye a feliratok. Ja, úgyhogy alakulunk. Na, sziasztok!